Szóval visszatérve a Kenbe is egy kalóz volt. Hoppá. Aha, igen, a fiam. The old man, öreg ember. És még mindig ott van. All right, time to see what's inside. Not quite. We still need to get the place powered up. Find the remaining pedestals and plug in the power sources. Ja, igen, amit eddig nem csináltunk. Most meg kell csinálni. Na igen, mi van? Mondjad. Ja, hát ez nem olyan, mint a Connornak a szekvenciája, hogy megmutatja, hogy mit kéne. Oké. Nem már. Beszélgess a faterral, léci. Did Vidig put you in an animus when you were at Abstergo? They'd be able to search your memories and track you back here. Oh, they definitely tried, but I made things difficult for them. You can resist, you can cloud up the transmission, or just refuse to move. Eventually, they would have gotten what they needed, but it still would have taken them weeks. Vidig threatened to put me in a coma once. It would have made you more pliable. But if the user isn't engaged, jó. it's a mess. Oké. I know they've been working on ways Jó, to oké, köszi. Ezt már egyszer elmagyaráztad. Nem nagyon érdekel. Kódszer hajtárom alá kell baszni. Oké. Na. Aha. Szóval az Edward Kenway, az, hogy jól emlékszem, kalóz volt, aki assassin lett. És a Hayden, a fia, azt meghallgatjuk, azt utána a duma. But even with all we knew, with all we had, it would take too long. 1,000 years we could labor and still the work would not be done. The first tower was never completed. The project abandoned. We moved on. But while we labored on other endeavors, a few returned. They thought to automate the process. Metal might finish what flesh could not. Csaja. Van füllet, idő van, srácok, komolyan mondom. De tényleg nagyon füllet. Ti is remélem érzitek. De remélem jól vagytok, nincs semmi bajotok. Na, igen, és most itt mit kell csinálni? Nagyon jó, hogy elmondtál mindent, baby. Baby, kúrjunk egyet. Vagy kettőt is, én bírom. Aha, és itt most mit kell csináljak? Szerelmem. Igen. Aha. Oké. Én csak megyek, sodrodok az árral, baba. Aha. Igen. If we could not meet the sun's cruel embrace, perhaps we might rebuke it. Already we could generate the fields to protect us in times of strife. Hű, ez mi volt? But these were small and simple things. To replicate them on a scale the size of a world. We lack the energy to make it so. Half the world, they said then. It is better than none at all. We tried. Again, we failed. A quarter, they asked. Even this we could not do. A sixth, an eighth, a tenth, they cried. The answer was still the same. Perhaps in time a city might be spared. But it was time we did not have. So we moved on. Ezek valami űrlények? Vagy mi a faszomok? Ezek, akik út mutatnak.
Emlékezetben olyan technológiát mutatta. Szóval a Hayden is egy izé volt, Assassin, ha jól értelmeztem az egész játék során. Csak valahogy mégis átért a templomos rendre. Gondolom, amikor az apját látta, hogy kinyífantják, az nem volt olyan túl kedves neki. Aha. Only one way to find out. Halló, halló. Na? Olyan csimpánzfej van ennek a srácnak. Nem bántásban, de tényleg olyan mint a csimpulens, esküszöm. És ez tökre bántásból. Igen. És mit kell csináljak? Mutatna valami útmutatást, hogy arra menjél, buzi. Arra menni. Igen, ezzel a falat valamit kell csinálnom, vagy csak... Nem. Itt volt valami. Ja nem. Ó, ott vagy Pina. Hát oda hol menek át? Átugri. Fölmászi. Innen biztos, hogy nem bírok átugrani. Jó, oké. Oké, látni. Hát mégse látni. Aha. Aha. Ez egy ilyen zsákutca, ami lezárt. Jó. Várjál. Aha. Jó, akkor ezt így elfölöjtjük. Punetta, arra kell menni. Mármint azt mutatja. Hát ha úgy engedni. De itt van csomó szar, amiben be tudnak kapaszkodni, nem? Igen. Nem tud átfüggeszkedni oda. Jó. Akkor őszintén szerelmem, hogy menjek oda fel? Ajjaj. Van itt valami más följáró? Ajjaj. Gyere már föl. Nem? É. What is a fact? Is it fixed? Immutable? Certain in its existence and only awaiting discovery? Or might it be changed? Here we learned the answer and thought that it might save us. Igen. They were used to command, to control, to own. But we soon discovered another use. When enough sat in thrall and were told to believe, their thoughts took on form. What was imagined became real. If 100 minds could wish away a wall or create a tree, what might 1,000 do? 10,000 more. Ezt az eszmét hogy viszed a világba? Might we change the consensus and will the threat away? We resolved to send one into the sky where it might illuminate us all. Once placed, a sentence would be uttered. Make us safe. In this way, we would change the consensus. We would save the world. But it never came to be. We sent a dozen of them skyward, but there was no way to maintain control, to direct the beam, to enthrall the world, to speak the words. Though this was strange and dangerous, what we tried next was worse. Na. De jó csácsád van. Igen. És most merre menjek aranypillangó Japának?
Küldjünk ilyet, küldjünk olyat. Az eszme azért nem jó, mert az embernek a farkasa. Tényleg, komolyan mondom, hát te is tudjátok. Mennyi ármánykodás van egymás ellen a világban. Akkor szerinted 10 000 ember így összefogna? Our first instinct was to travel back, to change the past. But we could not find a way. But forward, we could look forward. And so here we sought to see beyond ourselves and know what was to come. First we wanted to learn if our work would succeed. But the answer was always the same. So we moved on to other things. But she remained. The one you call Minerva. In time, she too stopped looking. And instead began to speak. She called out across time in the hopes that you might be saved. She hid messages where none might find them, save for you and those within this place. Fascinating. Tired of it. The cryptic warnings, the threats. Just tell us what you want! Így van. They are. We saw the Nephilim there. We seemed like grasshoppers in our own eyes, and we looked the same to them. Imagine trying to explain all this to a 2-year-old, to a grasshopper. When they said the will of Ez most ki God was magyarázza? unknowable, they meant it. Potter magyarázza? I killed her, you know. I killed Lucy. It was the apple, son. It was Juno. I saw what she was. What would happen if I let her live? I could have stopped myself. I mean, there was a force there. But I didn't have to. I chose to. Desmond. Lucy was going to betray us and take the apple back to Abstergo. I saw the satellite launched. I saw them turn it on, and then... it failed. Whatever's on the other side of that door, it benefits Juno. We need to be careful. Na most lehet választani, hogy bemegyek az ajtó mögé, vagy nem megyek az ajtó mögé. Jól gondolom? Vagy nem jól gondolom. Én azért is bemegyek. Szarok rá. És hol az ajtó? Arrébb? Azért is bemennek. Én bemennek, én azt mondom. Várj, hol is... Ó, ott a pina. Vagy megyek oda, punta. Punta pinte. Arra nem nagyon. Arra sem. Így. Aha. Ne csalja. Mi van? Kicsit most nem értem a dolgokat. Ezt átjöttem, vagy nem jöttem át? Ó, de labirintus, hogy bassza meg. Te, én visszajöttem, nem? De, igen, mert... Ott van fent a Nunedli, igaz? Oké, hogy ott vársz. Húzzalak föl. Olyan jó nő vagy. De hogy a rágba tudok oda menni? Drágaságom. Aha, várjál. Az egész ilyen sötét, nem csak a Connor. Ez is állandóan mászni akar. És ahogy más gyorsan futás nincsen, csak az, amivel mászol is. Jó, várjál. Nem. Ugyanúgy csak lemegyek, bazd meg. Hogy várjál? Igen. De itt jöttem az előbb is. Itt valami nem kósár.
Oké. És csak egy olyan, mint hogyha egy körbe mennék, és így ennyi. De nem. És oda nem lehet átugrani? Nem. Amúgy csak annyi lenne. Várjál, meg akarok próbálni valamit. Itt volt egy ilyen kis luk. Lehet, hogy itt át lehet fújni? Nem. Pedig szerintem még olyat is férne. Ó, hogy a faszom a labirintusaitokba. A rendvás köcsög izé van. Milyen jó lenne, már vége lenne? Oda kéne átmenni. És hogyan? Mert itt most én lemegyek. És vissza. Pedig vissza lehet menni. Próbáljuk csak. Az igen. Basz. Na mindegy, kövessük az egészet. Hát, ha lesz valami. Ott van fent a csaj. Így véletlenül se tudok átmenni, de várjál. Így. Azt nézem, hogy itt... De! Állj meg. Igen. De, van, jó, oké. Azért néztem, hogy van-e valami feljáró biztos ittene. Itt volt az előbb a pina. Tedreje. Na nézzük. Mi történik. Már én sem emlékszek, mert régen nyomtam. És most mi nyílt ki? Kurva fárasztó vagy már, bazd meg. Van odalent valami, ha mondom. Don't be daft. I don't know, maybe they were sleeping or something and we woke them. Some kind of cryogenics or hibernation. I mean, how do we know what the hell they were doing down here? They were working on a bunch of different solutions, but nothing worked. Just went from one to the next, and then... I don't know. They must have left at some point. After the end. I wonder what the world would be like if they'd succeeded. I'm more concerned about what it'll be like if we don't. Salvation. They found a way. Too late for them, but not for you. Sealed to protect it. Though now it bars your way. Find the key. The past will tell. Most megint. So what was it like being back at Abstergo? I didn't expect to get out of there alive. It's a good thing Cross broke down the way he did. If he wasn't losing his... Nem érek el a pofázásod? Mit kell csináljak? Mi a kurva anyádat kell megint csináljak? Apa, mondjál már valamit. Jó, ezt nem érdekel. Mindig ezt pofázz el. Hülye gyerek. Valamit indítani tudsz? I regret not asking you to hack into the Abstergo servers while you were there. A couple of well-placed relays and we'd be swimming in information. We have everything we need. Yeah, except the key. We're close. How do you know? I just do. Az a baj, hogy ő nem mutatja, hogy mi a téma, mit kéne csináljak. Mert ha tudnám, hát eleve oda mennék.
A csaj azt mondta, van valami odalent. De milyen lent? Itt... Ott valami, mint a tényleg lenne. Ott lehet arra, hogy kéne menjek? Amiért villogott. De hova? Hova kell menjek, bazd meg? Oda lent. Vissza kéne mennem Connorba? Vagy mi a franc? So what was it like being back at Abstergo? I didn't expect to get out of there alive. It's a good thing. Nem, ez kivezet. Ó, bazd meg. Kurvára utálom, hogy nincs egy útmutatás. Odalent. De milyen odalent? A punát se látom, baszki. Nézzünk már körbe, hát ha valamit látunk. Na végre. A new world approached, one that was dark and cold. It would consume us, for we were flesh, and flesh is frail. Though suits and shields might offer comfort, such adornments would not suffice. Micsoda? Not to save us all. Az úgy nézett ki ez a srác, mint a Connor. Ja, mondjuk nem teljesen. It was Aita who volunteered to see if it might be done. Aita, my husband, my love. In the end it changed him, ruined him. He was made a prisoner of the machines. The body might survive, but his mind became brittle to the touch. He begged me for release, for days, for weeks, for months. I pleaded with him to give us time to find another way. But there wasn't one. Not for him. Not for us. Érdekes volt. Haj. Hogy? Szerintem erre kell jönni. Már nagyon nem vágom most már, mert tényleg belezavarodtam, ez esküszöm nehezebb, mint a Connoré. Aha. Csak így valahol jól járunk. Indítsuk már be a gépet, ezt vegyük be a faszomba, bazd meg. And the body a vessel to hold these sparks. But it is weak. In time, it decays and crumbles into dust. We asked ourselves then, what if it might be replaced with something stronger, something better? So we forged a new vessel. One that might endure. It proved easy enough to enter. But
To leave. To leave required something more. Something wrong. And so this too they abandoned. I wondered, though, were they right to turn away? Hát. Amúgy igaza van Konónak. Fogja már be pofáját ebbe az... most én faszom se tudja. Igen, azt hiszem erről jöttem. Ezekbe a rébusz beszéldékbe, bazd meg. Állandóan csak ez a rébuszokban. Jaj. Egyszer volt egy ember, szakálla volt kendőr. De miért volt az az ember, kinek szakálla volt kendőrre? Nem értem, bazd meg. Miért nem lehet normálisan kimondani? Buzik voltunk, nem akartunk, hogy megdögöljünk ezt, ezért csináltuk ezt az egész post. Nem? Tök érthető lenne, senki nem szeretne meghalni. Megöregedni, meg minden faszom. Én úgy érzem, ezekbe az ágyikókba kell betenni ezeket a kockákat. Kinyílt a híd. Szóval ez a cél, hogy megcsinálni ezt, hogy ez kinyíljon. Igen. És ott még lenne egy szembe? Mász már felre. Konor, kérlek. Buzi. Kecsög. Igen. Rotty. Aha. Az a kérdés. Valahol ott voltam, igen. De és itt? Igen, tudjuk. Na, de mégis. Aha, igen. Jó, semmi baj. Álljunk meg egy picit. Nem. Nem. Hát itt valami nem lesz jó. Blablabla. Próbáljuk meg így. Nem. Igen, itt jártunk, azt tudom. Ezeket a, nem tudom miket, ágyakat, vagy a faszomokat kell itt beüzemelni. Ott azt. Azt nem tudom, hogy abba raktunk-e ilyet. De elvileg akkor rakhattunk. A hemüveg az nagyon nyomja ott a történetet. Hogy valami lehet, hogy kinyílik, hogy mi a fasz. Hoppá! Nyakam töröm még. Aha. Basz meg. Jó, nézzük meg a hemüveget, hát ha valamit mond. Doktor hemüveg, hol vagy? Ott vagy. De szerintem semmit nem fog. Voltunk itt, ott. Az meg hova kell még menni? Na ez a szar, hogy nem mutat utat. Nekem ez a szar ebbe. I've been poking around a bit. Did you know there are machines down here that make, well, mana? Wizard mana or biblical mana? What do you think? Biblical, of course. The Greeks called it ambrosia. Lent, valami csak van lent. Most cultures around the world refer to a divine food, though I'd say its taste is anything but. You ate something that came out of a 75,000-year-old machine? And I live to tell the tale. So? What did it taste like? Cardboard. Tasted of cardboard. Hardly the stuff of legends, though. I wonder if the first civilization didn't taste differently than we do. Maybe the flavorizer broke. Flavorizer? You've certainly got away with words, Rebecca. Jó, Rebecca. Igen. Things are getting worse outside.
Every day for the past 2 weeks, the sun has been throwing off larger and larger flares. Older satellites are starting to malfunction. Valamit csak le kell menni. De itt van is valami leút. Tudjátok, ez, amit előbb mentünk. Valami van. Valami van, bazzag, nem tudok rájönni. Olyan egy labirintus, és nem egy nagy dolog. De valami. Bazd meg. Na, ezt így becumáztam. Jó van. A híd meg van még. Akkor hol menjek le? Olyan, mintha tényleg lenne ott valami. Ez így nem működik. Nem, ez sem működik. De a híd az átjött, úgyhogy nem basztuk el. Várja, itt is van lent egy ilyen gépezet. Ebbe betettük? Hát ilyenek betesszük be. Ebbe szerintem igen. Bazd meg. Ez a kurva nem baszta volna meg a saját magát. Ezerszer a Connor bármelyik küldetése, mint egyszer ez. Oké. Gyerünk, Desmond. Sikerülni fog. Assassin Fairco leszel, vagy nem? Micsoda? Igen, azt hiszem oda is bevágtuk a történetet. Fú, bazd meg. Igen. És itt volt az, ahol be tudtunk menni, igaz? De imádlak. A végére ezt a fasságot nem kellett volna. Itt tökre elbasszák a játékot. Ebből a kereséssel szerintem. És nem az ember a hülye. Egyszerűen. Látom ezeket a szarokat, oda megyek, azt már felfedeztem, azt már megcsináltam, oda már beraktam, ide már beraktam. Itt, várjál? De oda is beraktam. Igen. Menj az anyádba, értesz? Innen ugrottam rá. Akkor hol rakja még? A gárét kéne megnézni. Nem tudom. Próbáljuk meg azt. Erre mi van? Semmi? Ja, semmi. Tök jó. Mondom, nagyon ezt lovagolják, hogy... Na. Ja, jó, de hülye vagy. Na igen. Persze. Nem is előttem. És hol kell menjünk? Nem ide? Ja, ide az elején raktuk még be. Aha. Hát én megpróbálom. Én nem félek, nem fosok egy kis naptól. Van napteljen, bekenem, az csumi. De tényleg nyomassuk már. Moment of truth. Na. Csimpi fej. Na menjünk. Ma kivi leszek.
Találkozunk a punával? Yes. Come. Here, at last. You know our story now. Of how we tried. Of how we failed. All our hopes extinguished. Save one. Your touch. A spark. A spark to save the world. Wait! Do not touch the pedestal. Minerva? You. But how? Hmm. You left. You destroyed the device. Did you think there was only one? What the hell is going on here? You must not free her. Free her? Juno dwells within these walls, awaiting release. I will explain. Na, újabb When duma. we worked to save the world, she sought instead to conquer it. She used our machine to set her plans in motion. Divination through numbers. There is a pattern to existence. To comprehend the calculations is to tame time. This was my focus. And so I built the eye to aid us. But she turned it towards her own ends. When we discovered her treachery, we put a stop to it. And then we left. But first we called to you, that you might try again. We thought it would be safe with her gone. Now I see we were deceived. She survived, she endured, and then she began to work. For centuries, Tinia and I walked the world, hoping to rekindle the spark of civilization. We shared what we knew as best we could. We were not the only ones, but for all the power we wrought, still death would claim us. But before it did, I would have one last look to know if we had succeeded. That's how you're here now? I had hoped you might find this place and finish our work. But it is too late. You and the Templars have squabbled over our refuse. You have wasted centuries, and so you have lost your chance. You cannot hope to stop the end now, Desmond. Only to survive. She's lying! Only touch the pedestal and the world will be saved. Better the world burn than she be loosed upon it. Is that so? Show him then. But he will not understand. Na, valami megmutat. It is complicated. It is... Show me. Hú. Mire erre hallgatsz? Semmi nem fékezi meg a naptüzét. Darkness follows. Then you emerge, resolving to lay a foundation that such a tragedy does not befall the world again. You will become a symbol to those who survive. Hope, knowledge, determination. You will inspire them to rebuild, to thrive once more. Mintha Mózes, bazd meg. So too will humanity. But you are just a man, frail and mortal. You pass from the world, leaving behind only a memory. A legacy. You will be remembered first as a hero, later as a legend, and in time, as a god. It is the cruelest fate to have written words that meant well, and see them made wicked and unwise. What was meant to encourage life, used instead to justify taking it. And so now you see that what was shall be again. So tell me, how is this better? Szóval Minervára hallgatok. És hogy te rád hallgatok? She would sacrifice you, sacrifice the world, for no other reason than to deny me vindication. They will enslave your És kind, hozzá. Desmond. Is this not why you fight? Is this not why you came here? To ensure more than just your race's future, but its freedom? What future? What freedom? Billions dead and the whole cycle begun anew? This world has known nothing but heartache and horror since we left it. Our gift to them,
and you'd see it all returned. Enough! You must not do this. Whatever Juno's planning, however terrible it might seem today, we'll find a way to A stop te it. jövőd, ez így igaz. Alternative. What you want, there's no hope there. If you free her, you'll be destroyed. It will happen in an instant. Azonnal fájdalom neked, ez aranyos. No pain. You mustn't. It's done, Minerva. Fú, bazd meg. Then the consequences of this mistake are yours to live and die with. You need to go. All of you. Now. Get as far away from here as you can. Come with us. We'll find another way. There isn't time. Son. You know it's true. It's already started. I need to do this now. So go. Go! Most dönthetek? De izgi. Most én döntök? Hogy a napkitörést választom, vagy a rabszolgaságot? Az van. De várjál, nem is én döntök. It's some sort of global aurora borealis. Never seen anything like this before. Eyewitnesses describe electrical storms and erratic displays of unusual weather. Residents are being asked to remain inside. Hát srácok, ez nagyon jó volt szerintem. Nagyon informatív, jó volt, minden szempontból tényleg tökéletesen összerakták ezt a játékot. Voltak hibáik, tudod, mászások, meg ilyesmik, de amúgy összességében ez a játék tip-top, tipi-topi. Minden megszűnt. Ojjajjajjaj. Megmenekült a világ. De most? Aha. Visszatért ez a picsa. Nagyon köszönöm, hogy itt vagytok, srácok. Itt voltatok. Itt néztetek. Királyak vagytok. Istenek vagytok. Nem sokára a legközelebbi részekkel jövünk. Addig, ha tetszett, iratkozzatok léci fel. És majd még találkozunk. Puszi!